Tisztelettel üdvözöllek! A most következő zen bölcsesség a belső békéd és az otthonod közötti kapcsolatról fog szólni. Hiszek abban, hogy az élet számos lehetőséget kínál a béke és nyugalom légkörének megteremtésére. Ezen lehetősége egyike a saját tér kialakítása. Neked van-e olyan tered, amelyet a magadénak mondhatsz? Sajnos az otthon sem feltétlenül a béke és a nyugalom szigete, különösen azoknak, akik sok időt töltenek el munkaidőn kívül saját lakásukban, házukban. A családtagokkal megvalósított minőségi időtöltés nehézségekbe ütközhet, számos családban még beszélgetésre is alig futja, mindenki máskor eszik, és a maga dolgaival van elfoglalva. Akadnak, akiknek egy-egy bár vagy étterem a saját tér, ahová munkából hazafelé beugranak egy italra vagy harapnivalóra. Megértem, ha így van, de még ha örömüket találják is benne, azért van ebben valami szomorú. A zen egy tanítása szerint térj haza és lejj békére. Ez annyit tesz, hogy amikor hazamegyünk és kényelembe helyezzük magunkat nyugalmat adó kis kuckónkban, az elménk is békére talál. A zen fogalmai szerint az igazi otthon Buddha mindannyiunkban ott rejlő természetét hordozza, az a hely, ahol valódi önmagunk lehetünk. Más szóval, az otthon adja a Buddha természet felfedezésének örömét. Ilyennek kellene lennie az otthonnak, annak a helynek, amely leginkább megfelel neked. Előfordulhat, hogy át kell rendezned a lakásod ahhoz, hogy ez megvalósulhasson. Most azt hiheted, valamiféle felújításra van szükség, ám mivel a zen egyik alapvetése a gyakorlat, vagyis a meditáció, ezért inkább arról van szó, hogy megváltoztasd a viszonyodat az adott térhez. Az otthon tehát az a hely, ahol nagy biztonságban vagyunk, és ahogy telnek az évtizedeink, ez egyre inkább igaz lesz. Gondolj csak arra az időre, amikor nyugdíjba vonulsz, akkor napjaid legnagyobb részét otthon töltöd majd. Ha otthonod békés hely, ha üdítő légkör uralkodik benne, akkor megőrizheted életed jó minőségét. Kérlek tehát, kezd el lefektetni békés otthonod alapjait itt és most. És még egyszer, a zen alapja a gyakorlásban, vagyis a meditációban rejlik. Jó gyakorlást!